Lassan, lassan. Úgy lassan. Úgy, ügyes vagy. Figyelj csak, ha nem kell, add ide anyának. Szerencsé, hogy a tévé nem közvetít szavaklat Balázsék, most órakig fürödhetnek, mire nem mossák magukról ezt a sok trükkot. Lassan, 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 mert úgy lassan. Szombat este Peti hagyhatta el a dzsunglát, mi másról is fogadhatnánk először, ha nem az Alaskával való kapcsolatáról. Idd meg még azt a kis kortyot. Idd meg. Ügyes vagy! Bemutatjuk mamáéknak, jó? Ügyes vagy? Úgy. Úgy, de iszod. Megittad? Még van egy korty. Ne játsszál! Ez a bót volt. Bemutatjuk mamájának a kis Szandinot, jó? Milyen kis cuki. Megittad? Add itt anya.